még egy versenyben Pál apostolnak az Efézusban érkező levele második részén. Az Efézusi levél második részének első versén kezdjük az olvasást. A felolvasás után elvárható imában kérjük, hogy vezessen minket Kulcsár János testvérét. Efézusi levél második részének első versén kezdjük az olvasást. Titeket is megelevenített, akik holtak valátok a ti vétkeitek és bűneitek miatt, melyekben jártatok egykor a világ folyása szerint, a levegőbeli hatalmasság fejedelme szerint, a lélek szerint, mely most az engedetlenség fiaiban munkálkodik. Akik között forgolódtunk egykor mi is mindnyájan, ami testünknek kívánságaiban, cselekedvén a testnek és a gondolatoknak akaratát, és természet szerint haragnak fiai valánk, mint egyedek is. De az Isten gazdag lévén irgalmasságban, az ő nagy szerelméből, mellyel minket szeretett, minket itt meg voltunk halva a vétkek miatt, megelevenített együtt a Krisztussal, kegyelemből tartottatok meg. És együtt feltámasztott, és együtt ültetett a mennyekben Krisztus Jézusban, hogy megmutassa a következendő időben az ő kegyelmének felséges gazdagságát hozzánk való jóságából a Krisztus Jézusban. Mert kegyelemből tartottatok meg, hitáltal, és ez nem tőletek van, Isten ajándéka, nem cselekedetekből, hogy senki ne kérheti. Amen. Legyen áldott az Úr, a mi Istenünk, az ő kegyelméért, irántunk való szeretetéért, azért, hogy lehetőséget, alkalmat nyújtott számunkra, hogy ezen a mai napon eljöjjünk az ő házába, és azért is, hogy az úrasztala meg van terítve előttünk, és lehetőségünk van közeledni az úrvacsorához, a szent kegyekhez. Az úrvacsorához azok járulhatnak, akik részesültek a megváltásban, akiket Isten megváltott az Úr Jézus Krisztus által, akik Isten gyermekei lettek, szoktuk mondani, akik részesültek az újszövetségi bemerítésben, egy újszövetségi gyülekezetnek a tagjai, és rendezett kapcsolatuk van úgy Istennel, mint az emberekkel. Ezen a mai napon mi készülünk az úrasztalához járulni, szeretnénk bizonyságot tenni az Isten megváltásának evangéliumáról, arról az evangéliumról, amelyet mi nem csak elméletről tudunk, hanem amit mi tapasztalatból ismerünk, mert részesültünk az Isten kegyelmében, és ismerjük a megváltást a saját életünkben, azt mondjuk, hogy Isten megváltott gyermekei vagyunk. Erről szeretnénk bizonyságot tenni, még mielőtt járulnánk a szent kegyekhez. Isten igéje alapján fogjuk ezt tenni, és ezért olvastuk az igét az Efézusi levél második részéből. Fogunk majd idézni a résznek a többi verseiből is, azokból a versekből, amelyek nem voltak felolvasva, vagy idézni fogunk máshonnan is a Bibliából. Akkor, amikor foglalkozunk olyan emberekkel, akik szeretnének bemerítkezni, részesülni az újszövetségi bemerítésben, hát kérjük őket, hogy jelenjenek meg a gyülekezet előtt, és tegyenek bizonyságot az ő hitükről, az ő megkérésükről. Ilyenkor ők szokták kérdezni tőlünk, még mielőtt bejönnének, hogy mégis mit kell itt elmondani, mégis mi a lényeg, mi az a fontos, ami nem szabad kimaradjon, mi az, amit el kell mondani. És ilyenkor úgy szoktuk őket tanácsolni, hogy beszélni kell röviden arról, hogy milyen volt az életed megtérés előtt. Aztán beszélni kell arról, hogy mi történt veled. És aztán beszélni kell arról, hogy milyen most az életed, hogy megismerted Jézus Krisztust. Ha megfigyeljük az Efézusi levél második részét, beszél arról, hogy milyen az ember élete Isten nélkül, és beszél arról, hogy mi történt annak érdekében, hogy ez megváltozzon, és aztán szó van arról, hogy milyen lett az ember élete, ha elfogadta Jézus Krisztust. Akkor, amikor valakivel beszélgetünk, és szeretnénk tudni azt, hogy az illető tényleg megismerte az Isten kegyelmét, és
megtért, újjászületett, akkor ugye szoktuk kérdezni azt, hogy megtörtént a változás az életedben. Hát milyen változás? Hát az a változás, ami ott van a Bibliában, hogy a Krisztusban van új teremtés, az a régiek elmúltak, minden újra. Megtörtént. Mi az a régi, ami elmúlt? Mi az az új, ami lett? Erről kell beszélni. Hát Isten igéje alapján beszélünk arról, ami régi, ami elmúlt, vagy elmúlt. Beszéljünk arról, hogy mi történt. Beszéljünk arról, hogy mi lett. Mi az az új, ami lett, ami most van. Gondolok arra, hogy talán van köztünk olyan ember is, aki nem tudja ma délelőtt azt elmondani teljes meggyőződéssel, hogy azok a régiek elmúltak, és hogy minden újjá lett. Ezért imádkozom, hogy Isten szent lelke legyen jelen, és áldja meg az igét, hadd kísérje Isteni erő, a Szentlélek ereje, az igét, hogy az ilyen ember felismerje magát. Hogy felismerje magában a régit, ha még mindig a régiban jelen az élet, vagy még mindig a régiben van. Milyen az ember élete Isten nélkül? Ha most a második részhez megyünk, és megnézzük az első verset. Az első versben azt mondja Pál apostol, hívőknek, akik már megváltozott az életük, hogy titeket is, akik most már hívők vagytok, hogy titeket is megelevenített, mert ti voltatok, akik bűneiben. Hát, hogyha több egyszer elmondani, hogy milyen az ember élete Istennél, halott. Halott az ő bűneiben. Halott. Ez persze azt jelenti, hogy nem ismeri Isten. És hiányzik Isten az életéből. És amikor Isten hiányzik az ember életéből, az az ember nagyon szegény. Nagyon szegény. Az Úr Jézus Krisztus, mint mesiás, ő eljött a szegényekhez. Ez az ő mesiási programjához tartozik, hogy felkeresse a szegényeket. Hogy a szegényeknek örömöt hozzon, hogy a szegényeknek örömöt hirdessen. Az az ember, akinek az életéből hiányzik az Isten, az az ember szegény. Az az ember szűkölködik. Lehet, hogy van pénze. Lehet, hogy vannak barátai. Lehet, hogy sok mindennel rendelkezik. De hiányzik az, ami a legfontosabb, ami nélkül nem működik az ember élete. Az ember Isten teremtette, Isten alkotta, és az ember élete csak úgy működik jól, ha jelen van a teremtő, ha jelen van Isten az ember élete. Isten nélkül az ember szűköl. Nem találja örömét semmiben. Lehet nagyon sok pénze, és nem találja örömét benne. Lehetnek barátai, és megpróbál élményeket szerezni, ezekben sem találja az örömét. Állandóan keres, és nem elégszik meg semmivel, mert az ember nem tud megelégedni azzal, amit itt a földön talál, amit ez a világ nyújt neki, az nem elég az ember számára. Az ember felfelé néz. Valamit onnan vár, és hogyha nincs ott az, ami felülről jön, akkor az ember szegény, és boldogtalan. Nincs öröme, nincs békessége, nincs reménysége. És erről beszél az apostol a 12. versben. Azt mondja, hogy abban az időben Krisztus nélkül valók voltak. Izrael társaságától idegenek, és az ígéret szövetségeitől távol valók. Reménységetek nem volt, és Isten nélkül valók voltatok a világban. Reménység nélkül, Isten nélkül a világban. Például egy képet látok magam előtt. Látok egy gyermeket, egy olyan 3 éves gyermeket, az én unokám is nem sokára 3 éves lesz, el tudom őt képzelni, valahol a vadonban. Egyedül, éjszakán, idegén. Isten nélkül a világban. Mert aztán beszél arról, hogy egy olyan világban él az ember Isten nélkül, ahol jelen vannak a gonosz erők, a levegőbeli hatalmasság, és annak a fejedelme, a sötétségnek erői, az ördögi, a sátáni erők körülveszik az ember Isten nélkül a világban. Nagyon szomorú kép. Félelmetes helyzet, félelmetes állam.
És azt mondja, az ilyen ember az életét a világ szerintévé, ahogy itt kifejezi magát az apostol, a világ folyása, sodrása szerint. Hát amit a világ diktál. A világ az mint egy sebes folyó, egy bizonyos irányba sodor mindent magát. És ez a menet, ez az irányzat, ez istentelen. Vagy egyenesen Isten ellenes. Amit a világ diktál, az nem egyezik Isten akaratával. És ennek a menetnek két motorja van itt meg. Azt mondja, a levegőbeli hatalmaság fejedelme szerint, ahogy diktálja ez a fejedelem, aki maga az ördög, az Úr Jézus egy másik helyen azt mondja a Bibliában, hogy egy világnak a fejedelme, az ördög. Tehát a világ menete az szerint történik, ahogy ez a világ fejedelme, ez a gonosz fejedelem, ami ellenségünk, a lelkünk ellensége, az ördög diktálja. A másik motorja pedig az emberi, a romlott emberi természetnek a kívánság. A kívánság. A kívánság az bennünk. Ez a fejedelem, ez kívül van. Kívülről kísér. És persze felhasználja azt, hogy bennünk van egy romlott természet, egy bűnös természet, hogy a kívánságaink azok rosszak, azok önzőek, azok bűnösek, azok romlottak, azok istentelenek, és így megy el a világ. Ahogy az emberi gonosz kívánság az diktálja, és hogy a világ fejedelme, gonosz fejedelme diktálja. És azt mondja, hogy az Isten nélküli ember ebben a menetben sodródik. Nem tud ellenállni, lehet, hogy nem is akar, de képtelen rá. Olyan erős a sodrás, amit a világ, hát ezt mások is így teszik, most ez a szokás, ilyen világban élünk, ha egy újabb trend jön, akkor azt is felvesszük, az is elragad bennünket. A világ szerint élni. Az életben nem tud szembeszállni a sodrással, és azt mondani, én másképpen élek, én másképpen tanultam. Viszi őt a világ. És azt mondja róla, hogy haragnak. Több eszemben mondja, haragnak fiai, mi is azok voltunk. Azok voltunk, Krisztus nélkül. És aki Krisztus nélkül él, az haragnak a fiai. Persze, ezt lehet rosszul is érteni. Miről beszél az ige, amikor azt mondja, hogy haragnak fiai voltunk? A Biblia beszél arról, hogy Isten haragja nyilván meg a bűn miatt. Az ember bűnnek elszáll Istenhez, és vádolja a bűnöst. Szokták mondani, ugye népi mondás, hogy ez már égbe kiáll. Igen, égbe kiáll. Az ember bűne égbe kiáll. És így alapja van ennek a mondásnak, mert amikor Isten eldöntötte, hogy Sodomát elpusztítja, akkor erre beszélt Ábrahámnak, és azt mondta Ábrahámnak, hogy felette megsokasodott Sodoma ellen való kiáltás. Az a rengeteg bűn, az mind kiáll. És kéri a büntetést, kéri az ítéletet, és Isten azt mondja, hogy eljött az ítélet. Most már eljött az ítélet. Ezt már nem lehet megállítani. Haragnak fiai. Római levélben azt mondja az ige, hogy nyilván van az Isten haragja, a hitetlenség és a gonoszság. Nem pedig bűn, gonoszság, hitetlenség hozza az Isten harag. Isten haragja alatt él. És ezt jobban megértsük. Pozitív oldalra fordítom ezt a gondolat. Azt mondja Pál apostol a Róma 8-ban, ha az Isten velünk, mondja, kicsoda ellenünk. Ki az, aki kárhoztat minket? Tehát, ha az Isten velünk, akkor mit számít az, hogy ki van ellen? Akkor mit számít? Az egész világ fordulhat ellenet, ha tudod, hogy az Isten veled van, akkor meg kell félni. Mi van akkor, hogyha éppen az Isten van ellenet? Akkor mit számít az, hogy kik a barát? Ugye? Vagy kikre támaszkodunk? Ha az Isten van ellenet. És azt mondja, hogy haragnak fiai voltunk, és azok, akik Isten nélkül élnek, a világ folyása szerint azokat harag fiainak nevezi. Nézzük meg, hogy mi történt. Hát ez egy szomorú. Ez egy sötét, szomorú. És ahogy haladunk az
ige olvasásával eljutunk a 4. vershez, második részben. Itt, mint hogyha a sötétségben betörne a csodálatos világos. Nézzétek, hogy kezdődik a 4. vers. De az Isten, az ember ilyen. És ilyen helyzetbe jut. Így tönkretette magát. Ennyire síralmas, ennyire szomorú, ennyire kilátástalan a helyzete. Aztán megfordít egy másik irányba, és azt mondja, de az Isten. És amikor Istenről kezd beszélni, ugye lehetne beszélni arról, hogy Isten haragja, az ő igazság, az ő ítélete, és hogy itt már mentség nincs, törvény szerint megérdemelik a halálbüntetést, megérdemelik a kározatot. De nem ezt mondta, hanem beszél az Isten kegyelméről, irgalmasságáról. Nézzük meg, itt van a Biblia előtt, érdemes belepillantani. Azt mondja, de az Isten gazdag lévén irgalmasságban, az ő nagy szerelméből, melyen minket szeretett, 5. vers, minket, akik meg voltunk halva vétkek miatt, megelevenített együtt a Krisztussal. Először elmondja, hogy milyen az Isten, aztán pedig beszél arról, hogy ebből kifolyólag, hogy te az Isten. Azt mondja, az Isten gazdag irgalmasság. Itt mondtuk az előbb az emberről, az ember elszakad Istentől és egy szűkötől, és szegény. Szegény. Az ember Isten nélkül szegény. Mit mond Istenről? Istenről azt mondja, hogy gazdag. Gazdag irgalmasságban. És amennyire szegények vagyunk nélküle, annyira gazdag ő irgalmasságban. Van elég irgalmasság Istenben, van elég kegyelem Istenben. Elégséges az ő kegyelme. Nem lehet azt mondani, hogy hát túl sok kegyelemre van szükség, és ennyi már nincsen. Mert van elég kegyelem. Az ember nyomorúságához mérten, az ember szegénységéhez mérten van kegyelem, van irgalmasság Istennek. Ő gazdag kegyelem. Ezzel most egyet azt mondja Isten választásra. Elég neked az én kegyelem. Nem volt még egy olyan helyzet, amikor kegyelemre lenne szükség, és nincsen elég kegyelem. Isten soha nem mondott ilyet egy embernek, hogy hát én úgy gondoltam, hogy meg tudok neked kegyelmezni, de úgy látom, hogy neked sokkal nagyobb kegyelemre van szükség, sajnálom, ami ilyet nem mondott, és nem is fog mondani soha. Mert az isteni kegyelem elég. Annyi kegyelem van Istenben, amire szükség van az embernek. Elégséges az ő kegyelme. Aztán, mivel ő ilyen irgalmas, gazdag irgalmasságban és kegyelemben, hát lehajlunk hozzá. Az irántunk való szeretetéből. Azt mondja, irgalmas, gazdag irgalmasság, és szeret benne. Minket szeret. Minket, akik meg voltunk halva bűneimben, és téged, aki lehet én most is még halott vagy bűneidben, ő téged szeret. Mert azt mondja a Biblia, ő a szeretet. És mivel így szeret minket, lehajolt hozzánk. Az irántunk való szeretetből tette, amit tett. Mit tett Isten? Erről beszél a megtettek azt. Áldozatot hozott értünk. Feláldozta az ő egyszülött fiát. Úr Jézus Krisztus önmagát áldozta. Amikor megtörjük a kenyeret, emlékezünk, ami megváltunkra, és arra, hogy az ő teste megtöretett. Megtöretett azért, hogy ajtót nyisson számunkra, hogy a bűnös emberek kibékülhessék a Szent Istennel. Ezt tette velünk az Úr. Megelevenített, mondja Pál apostol, tehát a halálból életre hozott. Hogyha az egész nyomorult állapotra azt lehet mondani, hogy az ember halott, tehát egy szóval így lehet kifejezni azt, hogy elveszett bűnös állapotot, hogy halott, hát akkor ezen változtatott Isten. Mert a halálból kihozott az életet. Minden megváltozott. Gyökeresen minden megváltozott. Eddig halott volt, most már él. Ugye az ember, aki megszabadult, aki megismerte az Úr Jézus Krisztus, így tesz bizonyságot. Halott voltam és élek. Élek Jézus Krisztus által. Mert életre hozott bennünk. Persze, ennek a lelki szellemi vonatkozását tapasztaljuk most. Lelkileg, szellemileg feltámasztott bennünk. Ő meghalt és feltámadt. És mi, akik övéi vagyunk, mi azonosultunk vele, egyé lettünk vele az ő halálában és az ő feltámadásában. Erről beszél az új szövetségi bemerítkezés. Egyé
megélettünk Krisztussal a halálban és a feltámadásban. Meghaltunk a régi életnek, meghaltunk a világnak, és már nem sodródunk a világba, a áldozat felé, a fejedelme felé, meghaltunk, annak meghaltunk. És elkezdődött bennünk egy új élet. És ez az élet Jézus Krisztus élete. Életre hozott bennünk. És mit tett még Isten? Lerombolta a válaszfalat. Lehet tovább olvasni a második részt, és nagyon ajánlom azt, hogy amikor hazamegyünk, olvassuk végig ezt a részt. Beszél arról, az apostol, hogy Isten lerombolta a válaszfalat. A Biblia azt mondja, hogy vannak olyan választófalak, amit a bűn épített fel, ami nem létezett, amit nem Isten épített, amit az ember bűn épített. Mert a mi bűneink egy válaszfalat építenek köztünk és az Isten között, és ezért él az ember Isten nélkül, megkéretlenül, mert ott van egy válaszfal. Még csak véletlenül se tud átmenni a másik oldalra, hogy ismét egyesüljön az ő teremtőivel. Elválasztja őt egy fal. De nem csak így, ilyen vonatkozásban vannak válaszfal, hanem emberek és emberek között is vannak falak. Az idő nem engedi meg, hogy most elkezdjük elemezni, hogy milyen kategóriák léteznek, és hogy az emberek hogy különülnek el egymástól. Vannak különböző társadalmi megkülönböztetések, kulturális megkülönböztetések, faj, vagy nyelvű megkülönböztetések. És valahogy az emberek nem igen tudnak áttörni ezeken a határokon. Választva emberek és emberek között. Nem igen történik kommunikáció ezeken a határokon át. Akkor, amikor Isten meglátott bennünket, lerombolta a választalást. Testvérem, nincs már választva a köztársaság és Isten között. Nincsen. Jöhetünk bár, azt mondja a zsidókhoz írt levél, hogy nyáljunk bizalommal a kegyelem királyi székéhez. Nyitva van előttünk az út, nyitva van az ajtó. Jézus azt mondta, én vagyok az út, azt is mondta, én vagyok az ajtó. És a zsidókhoz írt levél pedig tanítja azt, hogy a kárpit ketté hasadt, ami tulajdonképpen az ő testének a megtérdetése. És ezáltal nyíló ajtót számunkra, hogy Istenhez jöjjünk. Lerombolta a bűnöt. De azt is tapasztaljuk, és hirdettük, és bizonyságot teszünk róla, hogy a Krisztus gyülekezetében nincsenek választva. Krisztusban nincsenek választva. Azok, amik léteznek, Krisztus nélkül. A nyugati gyülekezetekben megfigyeltem valamit, amit nem szeretnénk, hogy nálunk is lehessen látni. Nem mindennek kell utánozni másokat. Megfigyeltem azt, hogy el lehet menni olyan gyülekezetbe, ahol középosztályhoz tartozó fehér emberek vannak. És az ilyen helyen találsz egy nagyon szép imaházat, gyönyörű épület. Én nem mondom azt, hogy mi akár luxusnak is lehet mondani, azt, amit az ember lát. Jól megszerkezett, jól kicsiszolt programok. A levegőben, a teremben nagyon kellemes, nyáron kellemesek fűtött, élet kellemesek fűtött. Jól érzed magad. A zene és a program olyan, hogy az tetszik. Szépen felöltözött emberek, jómódú emberek mosolyogva köszönnek, és azt mondod, milyen szép és milyen jó minden. És akkor azt kérdezed, hogy de hol vannak a színes bőrűek? Vagy a latinok? Hol vannak azok, akik tudjuk, hogy léteznek az itteni társadalom? Itt nem látjuk őket. Itt mindenki egy bizonyos társadalmi réteghez tartozik.
És volt, amikor választottam erre a kérdésemre feltettem a kérdést, azt mondták, hogy nekik megvan a saját gyülekezet. Hát ez így jobban működik. Ők olyanok, ilyenek, hogy nekik megvan a saját gyülekezet. És ez így működik jól. Egy ideig még el is tudtam ezt fogadni. De csak ott motoszkált bennem, hogy ez nem lehet jó. Mert akár hogy keresem én az új szövetségben, én ilyet nem találom. Az új szövetség ezt nem igazolja semmi. Az új szövetség azt mondja, hogy nincsenek választalatok Krisztusban. Aztán volt, hogy elmentem olyan gyülekezetbe, ahol megtaláltam azokat is, akiket megtaláltam. Mindenféle embert lehetett hozzá. És lehetett érezni Krisztusnak. Mert Krisztusban nincsen választal. Ami embereket elválasztani. Ott volt szegény ember, ott volt jómódú ember, sikeres üzletember, ott volt tanult ember, ott volt kevésbé tanult ember, ott volt fehér, fekete, keleti, sokféle ember tehetett rá. De Krisztus csak egy. Ebben az egy Krisztusban lehetett érezni az egységet és a szeretet. És én azt mondom, hogy én ilyen gyülekezetről állom, ahol helye van mindenkinek. Bejön egy hajléktalan, szennyes ruhával, azt mondjuk elviseljük a vízzel, és akkor szépen elfordulnak és menjünk várát, nem szívesen nézni. Akkor látjuk, hogy kiment az ajtók, azt mondja, hogy régen jól jár. Mondjuk csak azért, hogy ide vagyok részvétel. És elfelejtünk azt, testvéreink, hogy mi nem magunkért élünk, nem magunkért létezünk, nem azért van a gyülekezet, hogy mi jól érezzük magunkat, minden saját magunkhoz szabunk, hogy csak nekünk legyen jó, hanem azért vagyunk, hogy lehajlunk a szegényekhez, az elveszettekhez. Olvastam egy lelkipásztornak a bizonyságtételét, és annyira megmaradt bennem, hogy elmondtam tegnap a misszióiskolásoknak, és elmondom nekik is. Elmondta, hogy egy vasárnap istentisztelet után nagyon jó volt, nagyon áldásos volt. És nekem is jól érezte magát, hogy jó alkalmazók, sokan voltak, imaházban, voltak döntések, minden, hogy elmentek az emberek a gyülekezetből, még ott maradt benne a teremben valami miatt, és látta, már előbb is észrevette, hogy egy hajléktalan, aki egyáltalán nem úgy néz ki, mint mások. A gyülekező annyira elüt a többiektől, az bejött, és ott meghúzódott valahol hátul, és most jön elő. És akkor észrevette, hogy ő hozzá akar jönni, és mindjárt arra gondolt, hogy azért jön, hogy kérjen tőle pénzt, ez így szokott lenni, benyújt a zsebébe, és kezdte kivenni a pénzt. És akkor az ember azt mondta, nem ezért volt. Hát miért? Hát volt az a vörös hajú nő, aki bizonyságot tett, és elmondta, hogy mi történt, hogy a Jézus mit tett az életében. Én is ezt akarom. Hogy juthat még így el? És azt mondja a lelkipásztor, hogy megszégyelte magát. De továbbra is az a bűz, hogy elviselhetetlen volt, azt már el kellett fordulnia, hogy levegőt vegyünk. Annyira szokatlan volt, és annyira nehéz volt. És majd az ember, ahogy elkezdte mondani az ő fájdalmát, az ő helyzetét, fogali hiányozta. És nem részletezte. És azt mondja, ezzel csak úgy ráhúzta a fejét, a vállát, lelkipásztornak a vállát. Akkor azt mondja, azt hittem, hogy most megfogottuk. És akkor megállt így, és azt mondja, ahogy ez az ember ott zokogva mondta magáért, az új megszólal, az új Jézus, az Isten fia. És oda sütte a fület. Látod? Ilyen illata van annak a világnak, amelyet ének hal. Ezekhez küldenek önnek. Mondja tovább, hogy illetve megszabadult, életben megváltozott. Munkahelyet is találtak neki, lakást is. Beépült a gyülekezetben, megházasodott, gyermekei vannak. Most jön a gyülekezetnek a gondokkal. Azt mondták az első gyülekezetben a hívők, amikor imádkoztak, Uram, add, hogy a te szolgáid bátorsággal szóljanak a te igédet. De itt nem fejezték be az imádat. Hozzátettek még valamit, és ezt is sokszor kérdezik. Mit mondod ezt? A te kezedet kinyújtván művel csodál.
hogy az evangélium az nem csak beszélve, hanem isteni erő. Amikor az emberek élete megváltozik, mert Isten csodákat művel. Uram, nyújtsd ki a te kezedet, és művel csodát! Hogy ne csak elméletkedjen a hitünk, és az evangélium, amit hirdetünk, ne csak hold betű, hanem olyan ige, amelyben élet van, és amely megelevenít. Legyen ilyen az életünk, legyen ilyen a gyülekezet.